akiket nem láttunk már régen, akik velünk együtt ünnepelnek az égben, kiknek őrizgetjük szellemét, mindazokért egy-egyet a érjen. Mindazokért, kik ma elzárkódnak a jótól, akik nincsenek itt, s nem is értenének a szóból, aki barát, de lehet még ellened is. Mindazokért egy-egyet a érjen. Égjen a fény, és mi úgy szeretnénk, sohasem múljon el. Égig éljen a fény, egész életünkön át, hogy nyithassa két szemét, még erre vár. Mindazokért, ma egyedül ülnek a járdán, kikre család, gyermek, otthon rég nem vár már, s mindenkiért, aki nem lehet itt, mindazokért egy-egyet a érjen. Réges-régen, amikor Noé apám unokái megépítették volt a Bábel tornyát, és annak ledölte után nem tudták megérteni egymást többét, mert az önzés összezavarta a nyelveket. Az irigység és az elfogultság egyre jobban és jobban kezdett elhatalmasodni ezen a földön. Aki nem volt olyan ügyes, mint a szomszédja, azt ölte az irigység, hogy a másiknak szebb háza van. Aki rest volt megművelni a földjét, azt irigyelte az, akinek szebb búzája termett. És mikor az irigykedés már igen-igen elhatalmasodott az embereken, akkor megszületett belőle a gonoszság. A rest lopni kezdett, a tolvaj gyilkolni, és a kéregető rágyújtotta jótevőjére a házat. Addig, hogy egy napon aztán az Úristen odaföl az égben megsokallotta az emberek gonoszságát, és rájuk szabadította a sötétséget és a hideget. A nap eltűnt, az égről, a vizek befagytak, s a rablógyilkos számára nem termett többé semmi az elrablott földön. Nagy fázás, éhezés és pusztulás következett ebből az egész emberi világra. Mikor pedig már közeledett erősen az idő, amikor minden emberi életnek el kellett volna pusztulnia a földön, az Úristen odaintette maga mellé kedvenc angyalát, a világosságot, és ezt mondta neki. Elég le, hőszolgám, és nézd körül a földön, melyet gonoszsága miatt pusztulásra ítéltem. Vizsgálj meg minden embert, asszonyt és gyermeket, és akiben még megtalad egy csonk kis nyomát a jóságra, annak gyújtsál gyertyát a szívében, én pedig majd az utolsó előtti napon alánézek a földre, és ha csak egy kicsike világosságot is látok rajta, megkönnyülök az emberi világon, és megváltoztatom az ítéletet, amit kiróttam rája. Ezt mondta az Úristen, és a világosság angyala alászállott a földre, hogy teljesítse a parancsot. A föld sötét volt és hideg, mint a csillagtalan zimankós téli éjszaka olyan. Az emberek tapogatózva jártak az utcákon, és akinek még volt egy darabka száraz fagyott kenyere, az elbújt vele a pincék mélyére, hogy ne kelljen megossza mással. Egy birkabőr bundáért meggyilkolta apját a fiú, és akinek még tűz égett a kemencéjében, az fegyverrel őrizte szobáját a melegék megfagyóktól. Az angyal nagyon-nagyon elszomorodott, hogy hasztalan járta az emberi világot, mert nem talált benne sehol egy fikatlan jóságot sem. Lassanként kiért a városból, és ahogy a dűlő úton haladt fölfele a hegyek irányába, egyszerre csak összetalálkozott a sötétben egy emberrel, aki egy döntött fát hozott magával killódva. Kiéhezett, sovány ember volt, és csak szakadt rongyok borították a testét, de mégis húzta, vonszolta magával a terhet.
bár majdnem összeroskadt a gyöngeségtől. Mindenki illódsz ezzel a fával? Kérdezte meg az angyal, hiszen ha tüzet gyújtanál belőle, magadnak itt, ahol állsz, megmelegedhetnél mellettem. Jaj, lelkám, nem tehettem én azt, felelte az ember. Asszonyom és kicsi fiacskám van otthon, akik fagynak meg, és olyan gyöngék már, hogy idáig nem jöhetnének el. Haza kell vigyem nekik ezt a fát, ha bele is pusztulok. Az angyal megsajnálta az embert, és segített neki a fával, és mivel az angyaloknak csodálatos nagy erejük van, egyszerre csak odaértek vele a sárban rakott kunyhóhoz, ahol a szegény ember élt. Az ember tüzet rakott a kemencében, és egyszerűen meleg lett tőle a kicsi ház, és még egy sápatra éhezett asszony, és egy didergő kisfiú odahúzottak a tűz melege mellé melegedni, az angyal meggyújtott egy gyertyát az ember szívében, mert jóságot talált abban. Édesanyám, éhes vagyok, nyöszörögte a gyermek, és az asszony benyújt rongyai közé. Elővette egy darab száraz kenyeret, letölte az egyik sarkát, és oda nyújtotta a gyermeknek. Miért nem eszed meg magad a többit? Kérdezte az angyal. Hiszen magad is olyan éhes vagy, hogy ma holnap meghalsz. Az nem baj, ha én meghalok, felelte az asszony. Csak legyen még egyik a kicsi fiam. És az angyal ott nyomban megnyújtotta a második gyertyát is, és oda helyezte az asszony szívébe. A gyermek leharapott egy kis darabot a kenyér sarkából, aztán megszólalt. Édesanyám, elhúzhatom 2 kis játszótársamat a szomszédból. Ők is éhesek, s nincs tűz a házukban. Megoszthatnám velük ezt a kis darab kenyeret, meg a helyet a tűznél. Az angyal pedig meggyújtotta a harmadik gyertyát is, és oda helyezte a kisfiúnak, aki boldogan szaladt ki a gyertyával a sötét éjszakába, hogy fénye mellett oda vezesse kis társait a tűzhöz és a kenyérhez. És pontosan ekkor érkezett el az utolsó előtti nap, és az Úristen alátekintett a földre, és a nagy-nagy sötétségben meglátott 3 kis pislákoló gyertyalámpot, és úgy megörvendett annak, hogy az angyal mégis talált jóságot a földön, ha nem is többet, csak 3-at, hogy azon nyomban megszüntette a sötétséget, visszaparancsolta a napot az égre, és megkényelmezett az emberi világon. És azóta minden esztendőnek a vége felé az Úristen emlékeztetni akarja az embereket arra, hogy a gonoszság útja hova vezet. És ezért ősszel a nappalok rövidülni kezdenek. A sötétség minden este korábban szakad alá, és minden reggel későbben távozik. Hideg támad, és befagynak a vizek, és a sötétség uralma lassan elkezdi megfojtani a világot. Mi emberek pedig megijedünk, és eszünkbe jut mindaz a sok rossz, amit elkövettünk az esztendő alatt, és amikor eljön a legrövidebb nap, és a világosság angyala alászáll közénk jóságot keresni. Egyszerre mind meggyújtjuk a karácsonyfák gyertyáit, hogy az Úristen, ha alátekint, fényt lásson a földön, és megbocsássa a bennünk lévő jó miatt, a bennünk lévő rosszat. Ez a karácsony igazi meséje.